Nagy szeretettel köszönt mindenkit, a Kettős Kereszt ketten főzünk. Sziasztok! Ezúttal egy nagyon kevés alapanyagból gyorsan elkészíthető gyümölcsös édességet mutatunk be, ami nem más, mint a crumble, azaz a morzsasüti. Tényleg nem túloztunk, mindössze ennyi hozzávalóra van szükség. A morzsatésztához 15 deka liszt, 10 deka porcukor és 10 deka vaj kell, a morzsának almával és körtével fogunk megágyazni, a tetejére pedig barna cukor és fahéj kerül. A gyümölcsöket megtisztítottuk, felkockáztuk, és egy kicsit citromlevet adunk hozzá, hogy amíg a morzsa elkészül, ne barnuljon meg. Ugyan nem kelt tészta készül, de mi a lisztet mindig át szoktuk szitálni, egyrészt, hogy a liszt ne álljon össze, másrészt, hogy ne maradjon benne véletlenül valami pici szennyeződés. Megvan a 15 dekagramm lisztünk, ehhez jöhet a 10 dekagramm hideg vaj, amiből egy picit elcsenek a forma kikenéséhez. Ha egy kicsit félretettünk a kivajazáshoz, a többi vaj mehet is bele a lisztbe, kisebb kockára vágva. Kezdődhet is a morzsolgatás. Igyekszünk közelről mutatni, hogy nem gyúrni kell, hanem tényleg csak morzsolgatni, akár az ujjaink, akár a tenyereink között. Pár perc után kezd is morzsássá válni, ekkor hozzáadjuk a 10 deka porcukrot, és azzal is összedolgozzuk. Nem is kell túl sokáig dolgozni rajta, mert akkor a vaj a kezünktől megpuhul. Már most is, hogyha összenyomom a kezemmel, összeáll egy gombóccá, de most nem ez a célunk. Olyan tapintásúnak kell lennie, mintha nedves homokot morzsolnánk a kezünkben. Mi egy piteformát választottunk a sütéshez, ezt alaposan kikenjük a félretett vajjal. Az oldalára is kerüljön. A kivajazott edénybe belehalmozzuk a kockázott gyümölcsöket. Most az almának van szezonja, de szinte bármi másból elkészíthető, nyáron például nagyon mutatós piros bogyós gyümölcsökkel. A barna cukorból 5 teáskanálnyit szórunk rá, ez a végére szép aranybarna sziruppá válik. Az almához és a körtéhez remekül illik a fahéj, nem hagyjuk ki belőle. Ha van otthon juharszirup, azzal is megbolondíthatjuk. Nem marad más hátra, mint hogy a vajas, porcukros morzsát rászórjuk a fűszeres gyümölcsökre. Egy kis kupolát hagyva lefóliázzuk, és 190-200 fokos sütőbe kerül be körülbelül fél órára. –30 perc után megszabadítjuk a fóliától, és a rácsot eggyel feljebb téve visszakerül még a sütőbe, hogy kapjon egy kis színt a teteje. Az utolsó percekre a légkeverést is bekapcsolhatjuk.
Meg is vagyunk vele. Alul még ott rotyog ez a forró fűszeres gyümölcs. Ez tehát a crumble, azaz morzsasüti, egy klasszikus, eredetileg brit édesség, amelynek a népszerűsége éppen az egyszerűségében rejlik. Kitűnő kontrasztot alkot a finom, ropogós morzsatakaró és az alatta megbúvó, puha, szirupos alma és körte. Ez bizony nem egy szeretelős süti. Kanállal szedjük ki, és ha van otthon, még egy kis vaníliafagylatot is tehetünk a tetejére. Ha tetszett a videó, ne habozzatok megnyomni a like gombot. Ha a többi videónk is tetszik, és nem szeretnétek lemaradni a további tartalmainkról, iratkozzatok fel a csatornánkra. És ne felejtsétek, ketten főzni jó! Sziasztok!